Köszöntjük podcast adásunk nézőit, hallgatóit. Október 18-án több ezer magyar cégnek az élete változott meg, illetve változott meg a kiberbiztonsághoz való viszonyuk, és ennek a következményeit, illetve ennek a hatásait beszéljük át két szakértőnkkel, Gerner Viktorral és Janzsó Martinnal, ők az Inviteknek a munkatársai. Első körben azt szeretném kérni tőletek, hogy kicsit beszéljetek a munkátokról, hogy mivel is foglalkoztak pontosan. Viktor, szerintem kezdte. Nagyon jó kérdés, mert édesanyám is mindig elkérdezi, és akkor így nagyon jó próbálom leírni és elmondani neki. Nagyon sok különböző címet aggattak ránk már így az évek során, de gyakorlatilag mi információbiztonsági szaktanácsadók vagyunk. Gyakorlatban ezt úgy kell elképzelni, hogy mi vagyunk egy ilyen híd, az értékesítők, vagy ebben a háromszögben vagyunk benne, hogy vannak az értékesítők, vannak az ügyfelek, és vannak a műszaki megvalósító kollégák. Mi próbálunk olyan megoldásokat keresni, amik pénzügyileg is beleférnek az ügyfélnek, ami a cégnek is megéri, úgymond, és egy megvalósítható, egy jó műszaki megoldás a nap végén. Marti? Igazából én sem mondhattam volna szebben, gyakorlatilag valóban így van. Nagyon komplex a mi munkánk olyan szempontból, hogy nem csak a technológiát kell ismernünk, hanem maga a kereskedelmi részt is. Nyilván a folyamatos ügyfélkapcsolattartás nem a mi feladatunk, viszont ettől függetlenül tudnunk kell azt, hogy mondjuk egy állami beszerzésnek mik a szabályai, hogyan kell lefolytatni egy tendert, és így tovább, és emellé hozzá kell tenni ugye magát a műszaki tartalmat, illetve a kereskedelmi és a költségvonzatot is ugyanúgy. Ugye mondtam ezt az október 18-ai határidőt, ennek a változásnak az oka a NIS-2 néven futó Európai Uniós direktíva, aminek a határozataid vagy intézkedéseinek egy részét legalábbis már átültették kereken egy éve, ugye tavaly novemberben fogadták el az erre vonatkozó úgynevezett kibertan törvényt a magyar jogrendbe. Arra szeretnélek kérni benneteket első körben, szerintem majd Viktort kérjük meg erre, hogy mit is magyarázd el nekünk, hogy mit is takar ez a NIS-2. Ugye a NIS-2 ez egy Európai Uniós direktíva, amit ugye minden tagország az magára érvényesített, vagy hát elfogadta, hogy ez szerint fogja a kiberbiztonsági törvényeit alakítani. Ezzel az EU-nak az a célja, hogy az EU-n belül egy ilyen versenyelőnyt alakítson ki azzal, hogy itt egy nagyon erős kiberbiztonság. Ugye az EU amúgy is van ez a mondás, hogy az USA kitalálja az EU, vagy az USA kitalálja, a Kína meg legyártja, és az EU meg szabályozza. Hát picit talán itt is erről van szó, hogy ez egy nagyon erős kibervédelmi szabályozás lesz, ami az egész EU-ra kihat, és ha bárki esetleg EU-s terméket akar vásárolni a későbbiekben, akkor ez garantálja neki gyakorlatilag azt, hogy olyan terméket fog kapni, vagy olyan partnerrel tud dolgozni, akiben ilyen kockázatok nem merülnek fel. Volt korábban is ilyen jellegű szabályozás. Gondolok itt például az ISO 27001-re. Martin, mi a változás ehhez mondjuk egy ilyen 27001, ISO 27001-es szabályhoz képest? Hát az első és legfontosabb, hogy az ISO ugye nem volt, az ISO 27001 ez nem volt kötelező, míg a NIS-2 az kötelező ezeknél az érintett szervezeteknél, valamint ugye maga a szabályozásnak a mélysége. Még az ISO 27001 előírta azt, hogy teszem azt, a felhasználókat oktatni kell, a NIS-2 az már kicsit mélyebbre megy, és megmondja azt, hogy szerepkör alapú oktatást kell biztosítani, ugye IT biztonsági aspektusból a dolgozók számára. És minden egyéb olyan szabályozás, minden egyéb olyan pont, ami mondjuk Magyarországon is elérhető ugye a végrehajtási rendeletben, ugye abban lehet látni azt, hogy kis túlzással az ISO 27001-hez a képest a NIS-2 azért jóval részletesebb, az ISO 27001 ez gyakorlatilag egy ilyen sorvezetőként tud működni, nagyon sokban hasonlítanak, de a NIS-2 sokkal mélyebben kéri ezeket már a szabályozóknak a meglétét, maga az audit is sokkal mélyebben fog belemenni bizonyos szervezetek esetében.
Erre majd úgyis kitérünk később. Inkább én arra lennék kíváncsi, hogy ugye az október 18-a az a rendeletnek az éles életbelépése. De amíg eddig eljutottak a szervezetek, illetve eljutott az egész folyamat, azért sok minden történt. Ezt egy kicsit át tudnátok tekinteni, hogy a törvény elfogadásától idén október 18-áig milyen lépések történtek? Hát ugye, ahogy mondtad, elfogadták a törvényt, utána kicsit lassú volt azért a törvényalkotás, ezt látni kell, tehát mi egy kicsit pattogósabbat szerettünk volna látni a szakmában, meg a szakmában is rengeteg bizonytalanság van még most is ezzel a rendelettel kapcsolatban. Ami a legfontosabb volt, talán két fontos pont, most igazából a dátumok talán nem is olyan fontosak, hogy ugye kijött a rendeletnek a VHR nevű, tehát a végrehajtási rendelet nevű dokumentuma, ami pontosan meghatározza, hogy milyen elvárások, követelmények vannak a cégek felé, bizonyos intézkedések ugye ott vannak definiálva, tehát, hogy nekem mondjuk oktatni kell a dolgozókat, már Martin ezt a példát hozta, de mondjuk, hogy milyen folyamatokat kell működtetnem, milyen szabályozóknak kell meglenniük. Nyilván attól függően, hogy ennek nyilván egyéb feltétele is vannak, tehát ez nem ennyire egyszerű, mint ahogy így elmondom, de ez egy nagyon fontos dokumentum volt, amit kikerült, illetve a másik fontos az, hogy elkezdett a hatóság, ugye a szabályozat tevékenységek felügyeleti hivatala. Hatósága, bocsánat. Hivatala, igen, köszönöm, vagy hatósága, igen. Bocsánat, csak van egy hivatalunk is, és mindig ugyanígy rövidítenek, és én mindig keverem őket. Szóval ők kiadták az első auditorokat, akik már ugye auditra jogosultak, akik ugye, mert ugye van egy ilyen kötelezettségük az ügyfeleknek. Itt talán az október 18-al kapcsolatban azt érdemes elmondani, hogy most ez egy picit ilyen visszás lehet, hogy a hatóság már elvárja ennek a betartását, ennek a törvénynek, mindig vannak hiányzó részek, amiket ugye várunk. Például az egyik legfontosabb az auditori kézikönyv, amivel majd tudjuk, hogy az elvárásokat, azokat hogyan értékelik, tehát mi az, ami elfogadható. De amit a hatóság is hangsúlyoz, és ez tőlük hangzott el, hogy ugye ők igazából, tehát most igazából még nem arról szól, hogy jönnek majd a nagy büntetések, most arról van szó, hogy az auditra kell fölkészülni. De igen, már van bejelentési kötelezettségünk, megtegyük is meg a bejelentést, hiszen ezen a ponton nekünk még hiteles auditot nem kell, vagy sikeres auditot még nem kellett bemutatnunk, hanem azt tudjuk mondani a hatóságnak, hogy ugye hát itt történt valami probléma, de ők nem fognak azzal foglalkozni, hogy nekünk esetleg valamilyen hiányosságunk van, és ebből kifolyólag történt ez a probléma, hiszen minket még nem kötelezett a törvény eddig a dátumig, hogy ezeket a hiányosságokat ki is javítsuk. A szervezeteknek volt egy ilyen fontos határideje, június 30-a, be kellett jelentkezniük, mint NIS 2 alá tartozó, vagy NIS 2 hatály alatt tartozó cégek. Arról van információtok, hogy körülbelül hány cég, szervezet, ugye itt most azért mondom a szervezetet, hiszen nem csak cégek, hanem például egészségügyi szolgáltatók, stb. Tehát nem cég szerint működő intézményeknek is be kellett jelentkezniük, hogy hány cég jelentkezett be, hogy ő NIS 2 kötelezett? Korábban, amikor arra azt néztük, hogy vajon Magyarországon mennyi érintett szervezetről beszéltünk, akkor olyan 2600, hogyha minden igaz. Nagyjából erre számítottunk, viszont a gyakorlatban én azt hallottam, hogy ennél több az érintett szervezet, 2008, 3000, de konkrét adatunk jelenleg nincsen. Én most hallottam a hatóságtól egyet, hogy 4000 fölött vannak a bejelentkezők száma. Tehát nagyon fontos. Nyilván nem lesz mindenki kötelezett. Bocsánat, mondjam csak. Ezt akartam mondani, hogy nem lesz mindenki kötelezett, mert azért ez fontos látni, hogy a szervezetek egy picit megijedtek, hogy úristen, én most alátartozok, vagy sem, mert ugye a
Teor számok alapján azonosítják be a hatóságok, hogy ez az adott cég vagy az adott szervezet a direktíva alá tartozik, vagy éppen nem. És erre való visszaigazolással még azért adósak a hatóságok a szervezeteknek. Így pontos számot jelenleg nem tudunk megmondani. Ugye volt egy nyilvántartásba vétel, ami szintén meg kellett, hogy történjen, és ez június 18 volt, azt hiszem. De azóta még nem mindenki kapott visszajelzést, pontosan azért, mert nagyon-nagyon sok és nagyon magas túljelentkezés volt, hogy az az adott szervezet vajon érintett vagy sem. Igen, tehát a hatóságra számított ekkora jelentkezés, és az nagyon az látszik, nagyon érdekes, hogy osztanak meg a cégek. Van, aki inkább bejelentkezik, pedig mondjuk elég sanszos, hogy ők nem lesznek érintettek, de van, aki még be se jelentkezett. Tehát, hogy múlt héten beszéltem olyan céggel, aki tudja, hogy benne lesz ebbe a dologba, de most teszi meg az első lépéseket. Mi az oka, hogy ennyire intenzíven ennyire aktívak a cégek? Szerintem a hatóságnak elég jól sikerült elérni a cégekhez. Tehát ez a kommunikáció, amit ők kommunikációs kampánynak mondanám inkább, amit ők itt lefolytattak az elmúlt egy évben, ez azért eléggé sikerült megérintse az IT vezetőknek a lelkét, és szerintem tudták láttatni ezt a direktívát egy olyan dolognak, amivel mindenképpen foglalkozni kell. És azért legtöbben ezért foglalkoznak is vele. Volt egy nagyon fontos feladata a cégeknek, ez a folyamataiknak a biztonsági osztályba sorolása. Ugye nektek azért van rálátásotok arra, hogy partnereknél, más cégeknél hogyan zajlik ez, illetve hát van rálátásotok arra is, hogy nálatok is, hogy ugyanezt végig kellett játszani. Hogyan kell elképzelni ezt a biztonsági osztályokba sorolást? Alapvetően ugye fel kell mérniük az adott szervezeteknek, hogy ezek az elektronikus információs rendszerek milyen adatokhoz férnek hozzá. Ugye... Bocsánat, hogy akkor mindjárt itt álljunk meg egy kicsit. Elektronikus információs rendszer, ez pontosan mit jelent? Olyan rendszer, ami személyes adatokat kezel, különösen fontos személyes adatokat kezel, mennyiségét tekintve is eltérnek. Ugye ez attól függ, hogy hogyan lesznek besorolva majd a végrehajtási rendeletbe ezek az adott rendszerek, vagy éppen meghívásodás esetén személysérülést okoz az az adott rendszer, vagy direkt módon, vagy éppen indirekt módon személysérülést tud okozni ez a rendszer. És ennek megfelelően kell ezeket az elektronikus információs rendszereket besorolni, ami alapján más és több szempontnak kell, hogy megfeleljenek. Illetve én úgy tudom, hogy ugye beleszámít az is, hogy a cégnek ez mekkora kárt okoz, tehát ez egy kritikus infrastruktúrája a cégnek, üzletben fennakadást tud okozni. Ennek van egy törvénydefiníció, talán egy picit erre érdemes kitérni egy szóban, tehát ezt ugye EIR-ként rövidíti a törvény, elektronikus információs rendszer, ez gyakorlatilag olyan rendszerek vagy rendszercsoportok, amikre mi a NIS2 auditot elvégezzük. Tehát ennek van egy definíciója a törvényben is, hogy ez mi az, ami milyen osztályban sorolandó. Említetted a személyi sérülést. Igen. Most ez azt jelenti, hogy például egy gyártóüzemben egy automatizált gyártósoron történő folyamatok is alá tartoznak a törvény hatálya alá tartoznak? Teljes mértékben minden olyan rendszer, ami kapcsolódik az informatikához, és valamilyen formában kapcsolódik a hálózathoz, mondjuk az adott szervezet hálózatához, akkor igenis meg kell vizsgálni, hogy ez valóban elektronikus információs rendszernek minősül NIS2 aspektusból, vagy sem. És egyébként szakmailag szerintem ez főleg itt az elején a felkészülési folyamatnak ez az egyik nagyobb szakértelmet igénylő feladat, mert ugye egy jó szaktanácsadó azt tudja tehát gyakorlatilag mi mondjuk meg, hogy hány ilyen rendszerünk van.
mi tehetjük azt, hogy a teljes céget egy EIR alá soroljuk, de akkor ugye nyilván a legmagasabb kategóriát, ami ugye abban a halmazban benne van, a rendszer közül, az lesz érvényes az összes rendszerre. Most lehet, hogy ez pénzügyileg nekünk nem éri meg, hiszen akkor az utolsó, vagy mondhatom, nem olyan fontos rendszerekre is ugye a magas kategóriába kell elvégeznünk. Egy ügyes szaktanácsadó azért tudja ezeket a csoportosításokat úgy megalkotni, hogy ennek értelme is legyen, és utána ne kelljen nagyon komoly intézkedéseket oda tegyünk, ahova nem feltétlenül szükséges. Tehát én azt mondom, hogy tényleg érdemes ezen a ponton tanácsadó segítségét igénybe venni, mert ez meghatározza előre nagyon sok minden majd a későbbiekben, és ugye ez nem olyan dolog, amit utána variálni tudunk, hiszen ezt bejelentjük a hatóságnak, szóval ezzel érdemes kicsit jobban foglalkozni. Ez át is vezetne bennünket egy másik fontos kérdéshez, amit szerintem érdemes itt körüljárnunk, hogy nyilván ti tanácsadóként dolgoztok a piacon, mit láttok a partner cégeknél? Mennyire látják a feladataikat, miben állnak jól, hol szorít a cipő, egyáltalán hogy áll most a ti meglátásotok szerint a magyar piac a felkészüléssel? Szerintem ez nagyon eltérő attól függően, hogy éppen melyik szektorban tevékenykedik az adott szervezet. Szóval ezért is mondom, mert például, hogyha valaki az energetikai szektorban tevékenykedik, akkor rá már korábban is jóval mélyebb szabályozások voltak érvényben. Ettől fakadóan nekik az érettségük úgymond sokkal magasabb fokon van, mint például olyan szervezet, aki nem. Én azt látom, hogy vannak olyan szervezetek, akiknek nyilván tenniük kell, mert vannak tényleg főleg a szabályozókat tekintve nem feltétlenül megfelelő a mélysége, vagy éppen úgy, ahogy a NIS 2 elvárja. Ez főleg szerintem az energetikai szektor, aki ilyen érettségi szinten van. És vannak akár az élelmiszeriparban dolgozó vállalatok, akiknek azért nagyobb a lemaradásuk. Gondolok itt akár arra, hogy a hálózati eszközöknek a használata, annak a megfelelő dokumentáltsága, az nem feltétlenül van azon az érettségi fokon. Ezek szerint az élelmiszeripar új belépő a kiberbiztonságnak egy magasabb szintjére? Nem mindegyik része. Szóval ugye van olyan is, mint például azok az élelmiszeriparban dolgozó vállalatok, akik már akár globális cégek, és már ellátnak több millió embert különböző élelmiszerekkel. Viszont vannak olyan szervezetek, akik a tevékenységükből fakadóan a NIS 2 alá tartoznak, korábban nem kellett semmilyen nagyon komoly elvárásnak megfelelniük, emiatt nekik jóval nagyobb kihívást jelent az, hogy megfelelő legyen az informatikai infrastruktúrájuk, megfelelő legyen ezeknek a szabályozottsága, és maga ugye, ami szintén ide tartozik, és egyrésztről ez nagyon-nagyon nehéz lehet olyannak, aki ebben nem dolgozott, hogy a megfelelő incidenskezelési folyamat és annak tényleg a mélyre, hogy ezt hogyan kell csinálni, mik történnek akkor, hogyha egy bármilyen incidens történik, és mi ennek a megfelelő módja, hogy azt elimináljuk, úgymond. Említetted a felkészülési szintet, vagy az érettségi szintet, bocsánat, nem felkészülési szintet. Ez pontosan hogy lehet megragadni? Tehát mi az, hogy egy cég érettségi szintje ilyen-olyan-amolyan? Én azt gondolom, hogy olyan technológiákat alkalmaz. Már ez az első technológiai szint, amit mondjuk egy NIS 2 szabályozás elvár, vagy éppen az iparági sztenderdek elvárnak. Több rétegű tűz, vagy több szintű tűzfal, gondolok itt arra, hogy van egy perimeter, van belső tűzfal, ami elhatárolja a belső hálózatot, akár a felhasználói forgalmat és a szerver zónákat különböző részekre bontva, illetve ezeknek a megfelelő szabályozottsága. Ugye a technológia az egy dolog. Pont találkoztam egy ügyféllel, aki hihetetlen fejlett
hihetetlen magas érettségi fokon volt technológiát tekintve, de nem volt mögötte semmilyen szabályozás. És itt ez a nagyon fontos, hogy ezt a kettőt összhangba kell hozni, hogy nem elég, hogy megvan a technológia, nem elég az, hogy tudjuk, hogy ennek hogyan kellene, hogy működjön, az papírra is kell vetnünk, és az alapján kell dolgoznunk. Így van, a folyamatbeliség, tehát tényleg azoknál a cégeknél, amik ugye valamilyen okból kötelezettek voltak valamilyen szabályozás, és ez egy visszatérő dolog, nekik azért beépül a folyamatokba, hogy úgy kell dolgozni, hogy majd ennek a szabályozónak megfeleljünk. De azok a cégek, akik sose találkoztak még ilyennel, azoknál maga az üzleti döntés folyamatban sincs egyáltalán benne, hogy oké, legyen legalább egy rublikánk arra, vagy egy sorunk, amik a security költségei egy új beruházásnak, legyen az bármi. Abszolút. Az STFH, a Szabályozott Tevékenységek Felügyeleti Hatósága, ugye hangsúlyozta is, hogy itt azért komoly eltérés van a NIS2 és a vele sokszor párhuzamba állított GDPR szabályok között. Ti hol látjátok egyébként a kettő közötti különbséget? Hát talán az egyik legnagyobb különbség szerintem az, hogy a hatóság azért tanult a GDPR-ból. Hát nagyon, és mikor kezdődött az egész NIS2-es sztori, akkor nagyon sok embernek egyből a GDPR ugrott be. És ugye ott az volt hát legfőképpen a cégvezetők, meg hát egyébként az informatikusoknak is a tapasztalata, hogy kialakult valamilyen elvárás, amire ők letettek valamilyen szabályt, belső szabályzatot akármint, tehát valamilyen megoldást találtak rá, és azt soha többet nem kérték tőlük. Tehát, hogy ők ezt egy ilyen kidobott pénznek érezték, hiszen ennek nem volt igazán ellenőrző oldala. Amiben most én azt látom, hogy a hatóság itt picit újra gondolta ezt a megközelítést, gondolom itt az lehetett, hogy az adatvédelmi hatóságnak nem volt kapacitása. Ez azért nagyon drága szakma, ez az információbiztonsági szaktanácsadók, akik ezt tudják végezni, illetve az adatvédelmi szakjogászok se olcsón mérik magukat. Tehát most viszont azt látszik, hogy a hatóság azzal, hogy az auditorok szerepét azt a privát szektornak szervezte ki gyakorlatilag, azzal biztosítja azt, hogy ez egy fixen visszatérő audit lesz, hogy ez igenis beépüljön, és ezzel ne az legyen a következő, hogy egyszer megcsináltuk, betesszük a fiókba, és soha többet nem foglalkozunk vele, hanem tényleg, hogy a napi üzleti döntésmenetnek a részévé váljon. Illetve maga a NIS2 is előírja azt, hogy ezt az auditot 2 évente le kell folytatni. Amit már te elkezdtél itt pedzegetni, hogy nem mindegy az, hogy ki milyen iparágban dolgozik. Így van. Le tudnátok-e fordítani akár ilyen iparági szinten, hogy melyik iparágban, melyik szektorban milyen problémák merülhetnek fel így a szabályozás kapcsán? Akár olyan konkrét problémákra lennék igazából kíváncsi, amivel ti személyesen találkoztatok. Érdekes, hogy majd hogyan befolyásolja ez a dolgokat itt a cégek között. Most mondok egy példát. Ugye dolgozunk több egészségügyi szolgáltatóval is, akik ugye magánegészségügyben érdekeltek, és ugye ezeknél a cégeknél azért jellemző, hogy ők bérbe adnak területeket a saját rendelő intézeteikben, egyéb kisebb cégeknek, vagy magánorvosoknak, stb. És ugye hát nekik is, mivel hogy ezeknél a cégeknél már megvan az informatikai infrastruktúra, ez egy jó lehetőség arra, hogy ugye ebből valamiféle pénzt csinálják, és kiadják ezeknek a cégeknek. Viszont ugye ha én most egy ilyen úgymond informatikai szolgáltató cég vagyok, mondjuk egy radiológiai szoftvert ki akarok adni valakinek, és ő is NIS2 kötelezett, akkor ő el fogja várni tőlem, hogy én annak a radiológiai szoftvernek a NIS2 megfelelőségét felé tudjam bizonyítani, hiszen mivel ezt tőlem vesz igénybe, ezt csak én tudom megtenni. Szóval itt teljesen... Ezt a gyártó tudja bizonyítani? A gyártó az egy érdekes kérdés. Itt egy picit le vagyunk maradva, a gyártói oldallal egy picit le vagyunk maradva. Ugye nagyon, nagyon sokszor jelent meg az a kérdés az elején, mikor elkezdtünk erről beszélgetni, na jó, de hogy fogok én a Microsofttól mondjuk NIS2 megfelelősséggel kapcsolatban valamilyen tanúsítványt kapni. Jó, ugye ez az Európai Parlament előtt lévő Cyber Resiliency Act-ban lesz megoldva, ami
Igen. Ez pontosan mit akar? Hát igen, ugye nehéz lefordítani, de kiberszilárdsági elvárások. Ez gyakorlatilag arról szól, hogy ezeket a digitális termékeket, így hívja a tervezet, a digitális terméket úgy állítsuk elő, hogy ezek bizonyos kódbiztonsági elvárásoknak, illetve hogyha ezt a szolgáltató valamilyen saját környezetben üzemelteti, akkor annak a környezetnek bizonyos biztonsági elvárásoknak megfeleljen. Ezáltal, hogyha én mondjuk elmegyek a Microsofthoz, akkor azt tudom mondani, hogy Microsoft, vagy csak felmegyek az oldalukra, valószínűleg, mert nem fognak velem külön egyezkedni, de felmegyek a Microsoft oldalára, akkor ott letöltöm azt a dokumentumot, ami bizonyítja, hogy a Microsoft az megfelelően végzi ezeket a kódbiztonsági auditokat mondjuk. Ezt nyilván ők saját magukra majd érvényesítik, ott majd külön auditor levizsgáztatja, és ez a harmadik, ez a third party, aki azt megcsinálja, az majd kiállít egy bizonyítékot arról, hogy mi a Microsoftot használjuk. És az a legfontosabb, hogy mikor hozzánk jön az auditor, és azt mondja, hogy na, jó, de mondjuk milyen végpontvédelmi terméket használtuk, és mi Microsoft Defenderezünk, akkor ne az legyen, hogy elkezdjük vakarni a fejünket, hogy most akkor hogy verjük le ezt a Microsofton, hanem azt tudjuk mutatni, hogy igen, itt a Microsoftnak a termék, a certifikétje, ami van, tehát hogy a maga a bizonyíték, hogy ők ezt elvégezték, és akkor ez alapján ő azt mondja, hogy köszönjük szépen, lapozzunk, akkor nézzük a következő problémát, ami esetleg bajos lehet. Volt szó akkor energetikáról, volt szó egészségügyről, retail. Alapvetően a retailben azt látjuk, hogy ugye ahol nagyon sok telephely van, ezeknek a telephelynek a megfelelő titkosított kommunikációját kell kialakítaniuk gyakorlatban, illetve ezeknek az adatoknak az áramlását. Alapvetően ez már kialakított a legtöbb retailben, viszont ennek a szabályozása, ahogy ezt már nagyon sokszor, és tényleg folyamatosan visszatérő monológunk úgymond itt a podcast során is, hogy lehet, hogy a technológia adott, viszont a szabályozói réteg nem. Na és ezt a megfelelő szabályzás mögé kell tenni. Igen, ez a kérdés, hogy ha bejön hozzám valaki az utcáról, nyilván azzal a jogosultsággal, hogy én ezeket megmutathatom neki, akkor elő tudok-e húzni egy olyan dokumentációt, mert az dokumentálja, hogy ezeket a rendszereket mi megterveztük, és ebbe belevettük az információbiztonságot, üzemeltetjük, és ebbe belevettük az információbiztonságot, tehát vannak terveink, dokumentáljuk őket, és a terveinkben is szerepel, hogy ezeket a rendszereket folyamatosan fejlesztjük. Mert nagyon sok olyan rendszer van, amit mondja Martin is itt említett, hogy technológiai szinten nagyon magas szinten áll, de hogyha ezt nekem valakinek bizonyíték, tehát be kellene bizonyítanom, hogy ez a rendszer jó, akkor, illetve megfelel ezeknek az elvárásoknak, akkor nem tudnák más csinálni, mint hogy megnyitom a rendszert, és elkezdem neki magyarázni a bizonyítványomat, ahelyett, hogy mondjuk egy dizájnt le tudnék neki rakni, ami papíron megvan, hogy igen, ez a rendszer így áll össze, és így működik. És egyébként ez nagyon sok szempontból a cégeknek egyébként is érdeke, csak ugye nyilván ezek a tervezések, ezek a dokumentálások ugye sokszor elsikadnak az üzleti érdekek miatt, hogy hamar kész legyünk valamivel. Mind a ketten nagyon sokszor hangsúlyoztátok már eddig is, hogy mennyire fontos a szakértőknek a szerepe a felkészülésben, a külső szakértő, külső szemlélő, stb. És maga az STFH is lényegében minden ilyen rendezvényen hangsúlyozottan elmondta, hogy ha nincs megfelelő belső kompetencia, mindenképpen vegyenek igénybe az érintett szervezetek szakértőt. Igen ám, de szakértőből rengeteg van a piacon. Hogyan lehet jó szakértőt választani, hogy mondjuk ne kóklerekkel találkozzon az érintett szervezet? Alapvetően ugye egyrészt olyan szakembert kell találniuk ezeknek a szervezeteknek, aki a megfelelő érettségi szinten van. Ez eltérő különböző iparágaknak, különböző szervezeti besorolásoknak is, hogy éppen az adott szervezet a hatóság szerint milyen besorolást kap. Majd kitérünk az auditra is, hogy ott is az auditorok különböző szintekbe vannak besorolva. Alapvetően mi azt látjuk, hogy ahogy említetted, rengeteg szakértő van, de nagyon sok olyan szakértő jelent meg a piacon, aki valamilyen jogi végzettséggel, jogi háttérrel rendelkezik, és azt szeretné a NIS 2-re átfordítani. Ez sok esetben elegendő lehet, de
de amit mi látunk, hogy ehhez már azért kell a mélyebb informatikai háttér. Hogy amit papírra vetünk, amit szabályozók elé, vagy szabályozva dokumentumban valóban dokumentálunk, hogy mit, hogyan, merre, annak a technológiai szintje, a technológiai rétege megfelelő módon legyen. Egy adott akár beállítás, végpontvédelem, bármi ilyesmi, hogy ami a végrehajtási rendeletben szerepel, annak a technológiai aspektusát megfelelő módon állítsuk be, az úgy oké, az rendben legyen, és ezt papírra vetni. Ha az első kritérium nem valósul meg, a megfelelő konfiguráció, akkor azt már ugye elég nehéz utána papírra vetni. És sok esetben bizonyos szakértőknek az a előnye, hogy nem csak a jogi részt tudja mögé tenni, hanem már a technológiai tudást is tudja vinni. Ilyen szempontból egy sokkal komplexebb szolgáltatást tudnak nyújtani az ügyfelek számára, mint sem azok, akiknek ez a kompetenciájuk úgymond hiányzik. Technológiáról beszéltél, konkrétan milyen technológiákra kell itt gondolni? Tehát, hogy tételesen akár, vagy mondjuk technológia csoportokra gondolva? Maga a szabályozó nem definiálja pontról pontra, hogy milyen technológiai megoldásokkal kell rendelkezni egy adott szervezetnek, csak azt definiálja például az eseménykezelési, incidenskezelési folyamatban, hogy 24 órán belül észlelni kell egy adott incidenst, amit be is kell jelenteni az érintett hatóságnak, 72 órán belül meg kell tenni az elsődleges elemzési tevékenységeket, ami alapján tudjuk azt, hogy mi történt. Itt még nem kell azt mélységében lejelenteni, hogy mi történt, pontosan mit értek el, és így tovább. Ezután 30 napja áll rendelkezésre minden egyes érintett szervezetnek, hogy ezt az incidenst eliminálja, és visszatérjen a normális működési folyamatokhoz. Ezt például jelen körülmények között a mi tapasztalataink alapján nem lehet megoldani egy SIEM rendszer nélkül. Ez a SIEM rendszer... SIEM rendszer, bocsánat, mi a SIEM rendszer? Eseménygyűjtő és analizáló rendszer. Ugye erre szoktunk mondani ezekre az eseményekre, hogy ezek a mi nyelvünkön úgymond a logok, igen. És ezeket gyűjtjük, analizáljuk, és ezekből a logokból, rendszereseményekből ez az adott rendszer egy korrelációt végez, ami alapján mi tudjuk mondani, hogy mi történt, mikor történt, és az hogy történt. Ennek nagyon-nagyon sok egyéb hozzáadott értéke van, valamint ennek nagyon-nagyon sok olyan technológiai feltétele van, aminek meg kell valósulnia ahhoz, hogy az általam előbb említett információkat tudja adni, megfelelő eseményforrásokat, log source-okat úgymond bekötni ebbe az adott rendszerbe, hiszen hogyha ez az adott rendszer nem kap megfelelő információcsomagot, akkor nem fog tudni nekünk egy elemzést adni. A SIEM rendszeren kívül számos olyan technológiai szint van, amit meg kell valósítaniuk a szervezeteknek. Persze ez attól függ, hogy ki éppen milyen tevékenységet folytat. Gondolok itt arra, hogy egy publikált webes applikációnak annak elérhetőnek kell lennie. És ahhoz, hogy ez elérhető legyen, ugye mostanában nagyon divatos ez a túlterheléses támadás, ezeknek az adott rendszereket el kell látni túlterheléses támadás elleni védelemmel. Ilyenekre kell gondolni. Maga a NIS2 és maga a végrehajtási rendelet nem szabályozza azt, hogy nekünk ilyen tűzfalunk kell, olyan web application tűzfalunk kell, és webalkalmazás tűzfalunknak kell, hogy legyen, de azt igenis szabályozza, hogy elérhetőnek kell lenni ezeknek az applikációknak. Ha esetleg történik bármilyen incidens, akkor azt megfelelő módon kell kezelni. Említetted azt, hogy mindenféle bejelentési kötelezettségek, illetve az eseményeknek a feltárási kötelezettsége is terheli a cégeket. Magyarán ki kell deríteni, hogy pontosan mi történt, milyen incidensnek mi áll a hátterében. A cégek ennek a megfelelésnek, ennek a részének
részére fel vannak-e készülve? Hát talán ez az egyik legmagasabb labda, én azt gondolom az egész szabályozásban, szóval erre nem igazán. Azt azért sokszor látjuk, hogy ezek a rendszerek, mármint azok a rendszerek, amik ugye az alapvetően elképzelt védelmi rendszerek, egy tűzfal, egy végpontvédelem és különböző más modulok, azok megvannak, viszont azok általában az hiányzik, hiszen ez egy jelentős költség tud lenni adott esetben, és jelentős, vagy jelentős emberi erőforrást igényel, hogy ezeket valaki nézze is, hiszen ott vannak a logók, de hogy ezt valaki kézzel kiválogassa, és illetve napi szinten nézze, az hát már lehetetlen feladat. És akkor mi a teendő, vagy mit tudnak tenni ezek a cégek? Alapvetően ugye az ilyen felügyeleti rendszerekhez, mint például a SIEM rendszer, ugye ez az a loggyűjtés elemző rendszer, emögé valóban mögé kell tenni az emberi szintet, úgymond a humán layert, hogy így nevezzem, és ez pedig egy Security Operation Centerbe tud megvalósulni. Security Operation Center az egy olyan központ úgymond, ahol a analiszt kollégák nézik ezeket a beérkező eseményeket, és nem csak a technológiára hagyatkozva, hanem a saját tudásukat hozzá teszik, ami alapján a technológiából el tudják dönteni, hogy az most valóban egy akut támadás akár, nevezzük így, vagy pedig szintén egy hamis riasztás úgymond a rendszerek által. Ez szintén szerintem a legnagyobb kihívást okozza jelenleg a szervezetek számára, hogy egy ilyen központot létesítsenek, hiszen borzasztó emberi munkaerőállomány hiány van. És hadd kérdezek én itt közben, hogy ugye mondjuk egy nagyon nagy szervezetnek, Magyarországon néhány ilyen szervezet van, valószínűleg megéri saját magának felállítani egy ilyen központot, de van-e alsó határa annak, hogy honnan fizetődik ki például egy ilyen szolgáltatást igénybe venni? Az összes információbiztonsági eszközt, szolgáltatást gyakorlatban kimutatni a megtérülését, ez nagyon-nagyon nehéz. Igazából szerintem csak akkor lehet, és szerintem Viktor ezzel egyetértünk, ha biztonsági esemény történik. És hogyha annak a megfelelő kezelése megtörténik, akkor ugyan nincs kiesés. Viszont hogyha igen, akkor hatalmas pénzbeli kiesés lehet, reputációbeli kiesés lehet, és így tovább. Amúgy vannak direkt és indirekt hatásai egy ilyen támadásnak. Ebből fakadóan ilyen megtérülést az nagyon nehéz az információbiztonsági szempontból, akár egy információbiztonsági vezetőnek a felső vezetés elé prezentálni. Viszont ahogy az előbb említetted, a legnagyobb cégek rendelkeznek valószínűleg, és inkább azt mondhatom, hogy rendelkeznek ilyen Security Operation Centerre, szokkal úgymond, és ugye megfelelő technológiák vannak ide be csatornázva. A kisebb szervezeteknek mi azt javasoljuk, hogy vannak különböző szolgáltatók, akik ugye ezt a SOC szolgáltatást úgymond tudják nyújtani, és velük tudnak úgy együtt dolgozni, amivel ezeket az adott NIS2-es pontokat, hogyha szabad így fogalmaznom, akkor ki tudják pipálni a legkönnyebben, legfájdalommentesebb módon. Igen, de ez egyébként igaz nagyon sok más elvárásra is. Így van. Az információbiztonságban az a nehéz, hogy nagyon sok specifikus szakértőre van szükségünk, tehát külön megoldás az, hogy jól tudjuk üzemeltetni hatékonyan, az valamilyen specifikus szakértőre van szükségünk, és hogyha minden külön rendszerünkre elkezdünk valamilyen szakértőt felvenni, az nagyon hamar elúsznak a költségek, illetve azért ugye Martin mondta kisebb cégek, hogy kisebb cégeknél az nehéz megoldható, tehát azért
itt mondjuk én azt mondanám, hogy itt is kicsit szektorra lehet bontani, tehát vannak olyan cégek, mint a pénzügyi szektor, rájuk ez gyakorlatilag egy kötelező érvényű elvárás, tehát ott sokkal erőbb tartanak, de én azt mondanám, hogy mondjuk top 100 cég, vagy talán még annyi se, aki ezzel a rendszerrel rendelkezik. Általában ez egy hiány. Tehát és itt arra gondolok elsősorban, hogy maguknak meg tudják építeni. Tehát meglepően nagy cégeknél volt már olyanról beszélgetés, hogy ők ezt nem tudják igazdálkodni, hiszen egy ilyen nagy, maga nem is a rendszer nagy beruházás, mert azt egyszer megvesszük, újítgatjuk a licenszeket, hanem az a csapat, aki ezt üzemelteti. És a másik nagy nehézség ezzel kapcsolatban, hogy ugye ez is egy folyamatosan fejlődő, hogy az egész security az egy nagyon gyorsan fejlődő valami, és ez is folyamatosan fejlődik, tehát hogy ma már az ügyfelek nem is azzal keresnek meg csak minket, hogy mondjuk SIEM megoldást keresnek, tehát egy logelemző megoldást, hanem mondjuk emellé, hát most csúnya szót használok, CTI, tehát Cyber Threat Intelligence, tehát gyakorlatilag ilyen, hát nehéz elmondani, nehéz magyarra fordítani, de információbiztonsági adatgyűjtés a nagyvilágból szolgáltatást is elvárnak. Tehát ez megint egy olyan réteg. Ez egyébként mire szolgál, hogyha már említetted? Ki szeretne megtámadni? Ez igen, gyakorlatilag röviden és tömören, ugye arra gyűjt, ezekkel a rendszerekkel arról lehet információt gyűjteni, hogyha minket valaki céloz, megtámad, vagy megtámadni készül, akkor azt mi tudjuk azonosítani időben. Tehát nyilván, ha valaki támad, akkor honnan támad, ki támad. Ugye azok a hacker csoportok, akik a világban léteznek, azért elég jobb beazonosíthatóak. Van nyilván egy saját metodikájuk, ahogy megtámadnak bizonyos rendszereket, vagy cégeket, vagy bizonyos szektorokat mondjuk, tehát vannak, akik már szektorokra vannak szakosodva, és őket azért be lehet azonosítani, és valamiféle információgyűjtés, tehát ha a Dark Web-et esetleg mondjuk, hogy ott lehet keresgélni azzal kapcsolatban, hogy miről van szó, milyen információk szivárognak, illetve hogy a különböző gyártóknak az információs adathalmazából milyen információkat lehet kihalászni, hogy hol vannak tapogatózások, kipróbálkozik. Tehát például mondjuk egy magyarországi bank az nagyon kíváncsi arra, hogy őt milyen hacker csoportok támadják, hiszen azért a célzott védekezés az egy nagyon hatékony dolog tud lenni. Egy dologról nem beszéltünk, viszont egyre inkább a magyar cégek is elindulnak a felhő irányába, vagy a cloud computing irányába, különböző megfontolásokból. Ez bármiféle problémát jelente NIS2 szempontjából, illetve hogyha valaki felmegy a felhőbe és ott üzemeltet, vagy onnan vesz igénybe rendszereket, ott mi lesz a helyzet? Alapvetően NIS2 szempontból igazából én úgy tudom, hogy bizonyos szervezeteknél a legfontosabb az, hogy ez az adott felhő, vagy ahonnan úgymond elérik ezeket a szervereket, az az EU-n belül legyen. Hiszen ugye arra szintén igaz, illetve szintén rá erőltetik, vagy hogy mondjam, ráerőltetik ezt a szabályozást. Ebből fakadóan, hogyha Európán belül van az adott szerverinfrastruktúra, nevezzük akár a Microsoftnak az Azure, vagy az Amazon Web Service-t, és így tovább, akkor ugye az valószínűleg megfelelő módon van szabályozva. Itt inkább az a következő dolog, amiben gondolkodni kell, hogy ezeket hogyan érik el, kik érik el, és az eléréshez szükséges szerverinfrastruktúra előtt milyen védelem van, ami ugye meggátolja azt, hogy ezek az adott hackerek, vagy éppen hacker csoportok, inkább ezt mondanám, mert most már nem egy kapusznis gyerekről beszélhetünk, hanem tényleg konkrétan most már HR osztályuk van ezeknek a hacker csoportoknak, hogy ne tudják ezeket a szervereket megtörni, ne tudjanak oda elérni. Maga a pont szerver és szerver között titkosítva legyen a kommunikáció. Ez a cloud, ez számunkra, és amit mi látunk a piacon, most már nem arról beszélünk, hogy mondjuk mindent a Microsoft Azure-ba futtatunk, vagy éppen az Oracle-be, vagy itt-ott, hanem sokkal inkább egy úgymond multi-cloud kialakítást kíván meg az üzlet és az ügyfél is. Őket már a legtöbb esetben nem érdekli az, hogy
mondok egy buta példát, hogy milyen levelezőt használnak, az a levelező működjön, folyamatosan elérhető legyen. Úgymond ez a platform, ez a service. És most itt konkrétan arról beszélünk, hogy az ügyfelek már egyre jobban mennek el abba az irányba, hogy platformot vesznek igénybe, ők a funkciót keresik, és nem pedig a minden mást, ami mögött van. Köszönöm. Térjünk rá a jelenlegi helyzetre. Ugye most az a feladata a cégeknek, hogy év végéig szerződjenek auditorokkal. Ti ugyan nem motoroztok az audit piacon, de azt nyilván látjátok, hogy hogyan érdemes auditort választani. Nem tudom, ki kezdje. Hát ugye a legalapvetőbb ugye az, hogy a maga a hatóság szabályozza azt, hogy milyen besorolási osztályt, azt melyik auditor, ugye néhány auditor került eddig csak megjelölésre. Ezt a besorolási osztályt, ezt azért pontosítsuk. Ugye a VR-ben van egy biztonsági osztály, amiben ugye besoroljuk a rendszereinket, ezt az elektronikus információs rendszert, és bizonyos szint fölött, tehát hogy ha már a legmagasabb szintet kell teljesítenünk, ott például jelenleg csak egy auditor cég van, aki ezt de számunkra tudja. Hány kategória van pontosan? Három. Igen. Alapmagas jelentős? Igen, alapmagas jelentős, így van. Ugye ez az elektronikus információs rendszerekre vonatkozik, a szervezetek a kockázatos és kiemelten kockázatos kategóriában vannak. Igen, de ott ugye úgy van, ott is az EIR-eket, tehát ami a legmagasabb EIR, arra kell auditort választanunk. Tehát most például nekünk olyan rendszereink vannak, akkor relatíve kevés cég közül választhatunk jelenleg. Ugye ezt a hatóság is látja, hogy ez jelenleg kevés, és ők is kampányolnak, hogy minél több cég vegyen részt abban, hogy minél több cég álljon be auditornak, úgymond. Akkor, ha jól értem, lényegében, hogyha nekem van mind a három kategóriában, tehát az alap, a magas és a jelentős kategóriában is rendszerem, akkor a legfelső határozza meg azt, hogy milyen auditor. Tehát a legszigorúbbhoz kell alkalmazkodom. Ez ugyanaz az elv, mint ha elektronikus információs rendszereket csoportosítok. Ha van egy rendszercsoportom, azon belül egy rendszer az ugye mondjuk jelentősbe esik, akkor utána az egész EIR-ünk, tehát az elektronikus információs rendszer, az jelentős lesz. Értem. És említettétek azt, hogy ezt nektek is el kellett végezni, illetve most te említetted, ugye az Invitech is abban a helyzetben van, hogy a NIS 2 hatálya alá esik. Ráadásul kiemelten kockázatos besorolást kap, hiszen ugye adatközponti szolgáltatás, telekommunikációs szolgáltatóként és amúgy információbiztonsági szolgáltatóként is jelen vagyunk a magyar piacon. Ebből fakadóan azért nekünk úgymond ezek az EIR rendszereink elég magas besorolás, sőt mondhatom azt, hogy a legmagasabb besorolást kapja. Nálunk is folyamatban vannak ezeknek a rendszerazonosítás, az már megtörtént. Ugye a következő lépés az a hiányosságoknak a feltárása, azoknak a eliminálása. Most, hogyha jól emlékszem, akkor ez van folyamatban, és haladunk előre, hogy mi nem szeretnénk kihúzni a 2025. december 31-i megfelelésnek a dátumát, hanem mi ezt szeretnénk jövőre, akár évközben már letudni, hogy ezzel ne legyen tovább teendőnk. Ugye december 25-e az auditnak a lefolytatása, pontosan december 25, december 31-e az audit lefolytatásának a határideje. Ezek szerint akkor készen álltok. Azt még nem mondhatom, hogy készen áll. Legalábbis amikor beszéltem a mi információbiztonsági felelősünkkel, ő mondta, hogy minél visszafogottabban fogalmazzak, de nagyon sok információt átadott, hogy jelenleg hol állunk. Nyilván ezt nem feltétlenül szeretném így kitenni a nagyvilág felé. Azt mondhatom, hogy amit mi a piacról visszakapunk információkat, és például a ügyfeleknél, hogyha találkozunk problémákkal, mi azért már ezt jóval korábban elkezdtük, nem
idén, hanem már tavaly a srácok elkezdték ezeknek a rendszereknek az azonosítását, biztonsági osztályba sorolását. Ebből fakadóan mi azért azt mondhatom szervezeti szinten, hogy a piac előtt járunk, és igazából tényleg azt kell mondani, hogy nekünk ott is kell járnunk ahhoz, hogy hitelesen tudjunk információkat átadni az ügyfeleknek, valamint tanácsadásban segíteni. Vagy ha nem így tennénk, akkor én azt gondolnám, hogy hiteltelenek lennénk. Szerintem ez jó végszó is, úgyhogy köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönjük szépen mi is. Köszönjük.